Sziasztok, egy Pacakette vagyok, és ez egy olyan külön kiadásos videó lenne. Azt majd mindjárt elmondom, hogy mi is lenne. Elsőt menjünk be a házba, és ott tárgyaljuk meg a dolgokat. Egy kicsit lepolok, de ez most annyira nem zavar. Hogyha mondjuk más lenne, akkor az zavarna. Most nem gyújtok. Az előző videónál, a bevezető videónál az történt, hogy meggyújtottam, most ide kipattant, és az egész ház majdnem leégett. Úgyhogy ez ízé volt. Na hát, én egy olyan szeretnék elmesélni, ami ez egy valós történet. Na hát, kezdjük is. 2 héttel ezelőtt beteg voltam, hát lázas voltam, meg hát 38 fokos lázzal voltam. Igen, szerda volt, és akkor elmentünk a dokihoz. 3-ra odaértünk a rendelőhöz, és bementünk, egy csomóan voltak előttünk. Na hát, leveszem a kabátomat, meg az STB-t, leülök, előveszem a telefonomat, és telózok. Már ketten kimentek már ketten elfogytak, már kimentek, vagy már végeztek. Na, volt egy gyerek. Egy nem tudom hány éves, 8, szerintem 8 vagy 9. Ott elkezdett, így mindig ezt csinálta, de teli taknyos orral, így szívta erőből, meg hogy törölte a pulcsiába az orrát. Az valami nem volt jó hallani ott, közben még mindig telóztam, utána hallom, hogy tudjátok, így elkezd játszani a mamájával, de a mama csendbe kellett ott lenni, és így mindig így ordítozott, halljátok, olyan rossz volt. Ordítozott, meg még egy mint hogyha agyilag nulla lenne, iku-nuku lenne neki. Na igen, egyszer csak elkezdi, hogy a mamáják, mi ez a büdös? Te fingottál. Elkezdi ezt mondani, ez ma annyira már nem tetszett nekem, ezért nem azt, hanem hogy nagyokat sóhajtoztam, hogy be nem fejezzük már ezt. Utána még tovább mondta, utána meg azt mondta, mamája, te kis segdugasz, meg ilyesmit mondott rá. Bocsánat, de hát szó szerint mondom. És akkor még azt mondta, hogy te kis a nemi szervet mondta rá, és ez ment 3-tól 4-ig. Mire bekerültünk, megvizsgálta a torkomat, a légzésemet az orvos, és hát szerintem ennyi. Hát felöltöztem, eltettem a telefont, utána kimentünk kinyitni a biciklit, közben találkoztam anyukámmal, bementünk vásárolni, utána hazatekertünk esőben, jaj de rossz volt. Na igen, utána hazaértem, egyből lepihentem, néztem tévét, utána meg telóztam, és ennyi. De halljátok, nagyon rossz volt. Azt végighallgatni, egyfolytában figyeltem őket, hogy kis ilyen falusi gyereknek nézett ki, hát a ruhája, na arról ne beszéljünk. De ez nagyon rossz volt, azt végighallgatni, szerencsére most már vége van. 2 héttel ezelőtt volt, vagy 3-mal, nem tudom már pontosan. A történetnek vége, és akkor hát
ennyi lett volna ez a kis történet. Én Pacakető voltam, és ha tetszett a videó, akkor iratkozz fel, lájkold a videómat, és ha nagyon tetszett, akkor osszátok meg a videóimat, az előző videóimat osszátok meg, hogy minél többen nézhessék meg. Ennyi lett volna a videó, sziasztok!